Pakson a hagyományokhoz hülyen idén is a polgármesteri hivatal előtti téren tartották az október 23-ai megemlékezést. Ünnepi köszöntőjében Szabó Péter, a város polgármestere azt mondta, hogy 1956-ban ez a nap és a forradalmi események hosszú évek után újra reményt adtak egy egész országnak, amelyik ismét szabad akart lenni. 1956 semmihez sem fogható ereje abban állt, hogy a magyar nép soha nem látott egységben fogott össze. A Rákosi korszak bűnei, az ávó kegyetlenkedései, a munkatáborok szörnyűségei, a kiszolgáltatottság és az általános elszegényedés 1956 őszére soha nem látott egységbe kovácsolta a nemzetet. Szabó Péter arról is beszélt, 1956 hőstetteit újra és újra meg kell élni, hogy, amint fogalmazott, emlékeztetni tudjuk az azóta felnőtt generációkat és a mai kor fiataljait a forradalom mártírjainak halálára, tiszta lelkületére. Kell, hogy tudják, hogy a mai szabadságunk 56 hőseinek áldozatában gyökerezik. Azért is kell mindezt tudniuk, hogy soha többé ne fordulhasson elő mindaz, ami az 50-es években elvette a jövőt, a reményt és a nemzet gyarapodását. Mert ma is óvni kell a nemzetet azoktól, akiknek 56 szelleme, a forradalmárok vértanúsága vajmi keveset jelent. Ugyanúgy, mint Tornamegy a legtöbb településen, az ünnepi megemlékezés Pakson is koszorúzással ért véget, amin a település vezetői mellett intézmények, civil szervezetek és a politikai pártok képviselői is részt vettek.